再来，咱来看，伫中国做电池的大公司，嘛是全球电动车电池市占率第1名的宁德时代公司。为着要持续扩大因的产能，加上匈牙利政府政策的奖励，伫匈牙利的第2大城德布勒森，目前当要起全欧洲上界大型的电池工厂。不过，因为伫开工进程无做环评，加上工厂的运作爱消磨大量的水资源，这个消息是引起当地居民严重的反弹。本来规片拢青色的产地，即马煞变做规片拢黄土。匈牙利第2大城德布勒森当地居民以外，对中国宁德时代公司要伫呢遮起电池工廠正担心。Érzést, hogy ez lenne a fejlődés, ez a jövő tényleg, hogy lebetonozzuk a természetet, és tudom, hogy mennyire szennyező lesz a gyár, és ez a zöld jövő kinek?中国的电池业大厂宁德时代，伫全世界电动车电池的市占率排第1。为了要扩大产能，伫欧洲设厂，所在经一个匈牙利第2大城德布勒森，要起全欧洲上大的汽车电池工厂。匈牙利政府强调，中国的投资会当提升经济发展。A magyar gazdaság növekedési pályán történő tartásában a modern kínai beruházásoknak hatalmas nagy szerepük van, ezért továbbra is ösztönözzük a kínai beruházásokat Magyarországra. 根据2022年8月协议，宁德时代会伫咧德布勒森投资73亿欧元，差不多代表2400亿，起一座电动车电池工厂，为包括宾士在内电动车提供车内电池，一个人创造9000个工作机会。匈牙利政府毋但是热烈欢迎，一个讲未提供大量的补贴甲优惠措施。因过工厂起的所在是经伫咧大匈牙利平原，当地正拄着极端气候甲沙漠化危机。匈牙利2022年热天酷旱严重，全国20%的农地拢无水通灌溉，包括德布勒森附近一座湖也即要打底。所以今年一个开工天会时阵，当地民众正生气，起骹动手，批评政府官员袂顾。Gyárak, amelyek ide települnek, ezek a hatalmas üzemek, az akkumulátorgyárak, óriási mértékű vizet használnak fel, elképesztő mértékű az energia szükségletük. És azt tudni kell, hogy ezek gyakorlatilag összeszerelő üzemek, és a profitot elviszik innen. Az is jellemző, hogy nem magyar, nem az itteni embereknek adnak munkát, hanem külföldi vendégmunkásoknak. 欧盟已经决定，2035年之前全面禁止卖汽油车。匈牙利欧班政府看准机会，希望和匈牙利成为全世界电动车电池制造中心。即马已经有20多间电动车电池厂设厂的计划正伫咧进行。欧班政府希望到2030年，匈牙利会当成为欧盟排伫德国后壁第2大电池制造国。不过，这款电池厂的设立拢无经过专业的环评，环保团体批评政府为了经济私利，无想作业，消耗自然资源甲人民的权益。 Indokolt lenne egy olyan átfogó, nagy vonalakban történő környezeti vizsgálat, ami a társadalommal is egyeztetve van. Ez sajnos nem történt meg, emiatt nem látjuk azt sem, hogy az akkumulátoriparák fejlesztési terveknek milyen környezeti hatásai lesznek országos szinten, tehát a Magyarország erőforrásai elégségesek lesznek-e a nagyra törő tervekhez. 德布勒森伫咧匈牙利东部符合总理奥班经济发展的东向政策，当地更加是奥班的大本营。不过宁德时代要起电池工厂，和奥班去踢到大铁板，就连长期支持奥班的匈牙利央行行长拢站出来反对。根据当地民调显示，反对起电池工厂的当地民众有64%，赞成的只个人19%。 虽然当地反对的声音正悬，不过一般拢认为，要阻止这座工厂完工机会无大。因若是不是造成对政府更加强烈的不满，也该看。公司新闻金婉庆编辑。